Hello! Üdvözöllek ismételten a csatornámon, a mai napon a szokásos havi portfólió bemutatóval érkezem, viszont mielőtt belevágnánk, most is el kell mondanom, hogy bármi, ami itt zajlik, az nem tekinthető pénzügyi tanácsadásnak, semmilyen terméket vagy eszközt nem értékesítek, hanem mindenki a saját pénzügyeiért felelős, te a tiédért, én az enyémért. Tőzsdei befektetéskor viszont mindenképpen a tőkéd is kockázatnak van kitéve, ezt vedd figyelembe. Ne csapjunk is bele! Hát az áprilisi hónap sem volt izgalmaktól mentes, ugyanis Trump április elején bejelentette a kivetendő vámoknak a tervezetét, amivel első körben a teljes világot megadóztatta volna. Aztán ez ugye hatalmas hullámokat vert, elkezdtek tárgyalni az országok Amerikával, erre aztán visszavonulót fújt, és mindenki másnál mérsékelte ezeket a vámtételeket, leszámítva Kínát, és ezek a hullámzó hírverések meg döntéshozatalok a tőzsdén hatványozottan nagyobb mozgásokat keltett, ami nem is csoda, és elég nehéz helyzetbe hozta, hát nem csak az amerikaiakat egyébként, meg a Fed elnököt, hanem a világon minden döntéshozói szerepben csücslő embert, illetve vállalatvezetőt is. Úgyhogy igencsak kétes az, hogy a következő hónapban, például az Egyesült Államokban fog-e következni kamatvágás vagy sem. Ugye áprilisban náluk nem volt kamatdöntés, most majd a májusi hónapban kerülhet erre sor. Egyébként a felvételt május 5-én 5 órakor készítem. Az Európai Központi Bankban egyébként volt kamatdöntés, a betéti kamatoknak a mértékét 2,25%-ra mérsékelték, illetve az alapkamatnak a mértékét 2,4%-ra csökkentették a korábbi 2,65%-os mértékről. Magyar fronton továbbra is borzalmas adatok érkeznek, folyamatos jelleggel. A legkiugróbb talán az előzetes negyedéves GDP növekedés mértéke, ami jelen esetben csökkenés, mert hogy 2,1%-kal csökkent az alapból is elég gyatra mértékről a gazdaság mértéke, és éves szinten is most 0%-ot mutat az előzetes értékelés, ami azért is borzalmas, mert az egész európai térségben nálunk van egyedül negatív előjelű GDP-s mutató, úgyhogy annak ellenére, hogy ugye a kormány és a gazdasági miniszter is folyamatos jelleggel azt kommunikálják, hogy jön a növekedés, és ez újra és újra elmaradni látszik. Megérkeztek egyébként az éves ipari termelés adatok is, az is borzalmasan rossz képet mutat a gazdaságról, 8,7%-os zsugorodás volt ezen a területen is. És az építőiparnál is -4,5%-os csökkenés van. A GDP csökkenés hátterében levő okokat egyébként a következő hónapban fogjuk megtudni, akkor lesz majd csak részletes elemzés erről. Pillancsunk rá gyorsan az árfolyamokra is. A forint most kismértékben erősödött az euróval és a dollárral szemben is, a dollár azonban idei évtől kezdve folyamatos gyengülő pályán van egyébként. Az év elejé 400-as dollár-forint árfolyamokról most visszacsökkentünk ilyen 360 forintos szintekre. Jöjjenek a havi vásárlásaim. Hó elején bővítettem a szokásos negyedévente vásárolt EXX5-ös ETF-fel a portfóliómat. Újabb 4 darabot vettem, 85 euró és 84 centért darabját. Aztán vettem újabb 3 darab Tiro részvényt, 90 dolláros áron. Bővítettem a HP-s kitettségemet, szintén 3 darabbal, 22,4 dolláron csíptem meg őket, és ezt a 2023-as Interactive Brokersnál tartott TBS számlámon sikerült osztalékokból bezsebelni. A csatornámból befolyó pénzekből pedig újabb 2 világpiaci ETF-et vettem 130 dolláron, és hó végén pedig még egyet 134,56 dolláron az idei évi light híres TBS számlámon. Ezen kívül pedig a Pepsit is bővítettem, 136,9 dolláron vettem még egy darab részvényt. Ahogy látjátok, én a hírek ellenére ugyanúgy bővítem a portfóliómat, ezzel is szeretnék konzisztens maradni saját magammal, illetve a befektetéseimmel szemben. Következzenek a céges hírek. Először is a Salesforce osztalékemelést jelentett be, 4%-kal nevelték a kifizetett osztalékoknak mértékét, immáron 41,6 centet fizetnek részvényenként, természetesen negyedévente. A következő a Johnson & Johnson, ők is osztalékot emeltek, mégpedig 5%-kal, és így 1,3 dollárt fizetnek ki részvényenként, ez a vállalat pedig 62 éve fizet és emel minden évben osztalékot.
Az ADC, azaz az Agri Realty Corporation is emelt osztalékot, ugyan kicsit, csak 3 centtel emelték meg a részvényenkénti kifizetést, viszont ők minden hónapban fizetik az osztalékot, és az emelés az összességében 1,2%-ot jelent. A Global Payments bejelentette, hogy felvásárolja a WorldPay-t 24,1 milliárd dolláros áron, ami ugyan kockázatot hordoz magában, és ezt a részvényárfolyam ideiglenes 17%-os esése is tükrözte. Mindemellett pedig bejelentették azt is, hogy eladják az Issuer Solution üzletágat a FIS-nek 13,5 milliárd dollárért. A változásokkal egyébként szeretnének a világ vezető kereskedelmi megoldásokat nyújtó partnerévé válni. Én innen is drukkolok nekik. És végül a Google is emelt az osztalékán 5%-ot, így 20 cent helyett 21 centet fizetnek negyedévente minden részvény után. Következzen a tőzsdei portfóliumnak az áttekintése. Ugye a vámhírekkel a tőzsde zuhanó repülésbe kezdett április elején, amit a portfólium összértéke is megérzett, hogy úgy mondjam. Én azonban nem éreztem meg, mert nem realizáltam ugye ezeket a veszteségeket, vagy csökkenéseket, hanem továbbra is tartom őket hosszú távon. És mindemellett a mostani osztalékemelésekkel, valamint az új vásárlásaimmal elértem az idei év végére kitűzött 1350 dolláros éves osztaléknak a mértékét. Most épp ez a mutató 1373 dolláron áll, ami piszok jó érzés, viszont nem állok meg, folyamatosan vásárlom továbbra is, minden hónapban a megtakarításaimból az újabb részvényeket és ETF-eket. Egyébként egy pillanatra azt is megmutatom most nektek, hogy a kis alkalmazásomban azért jó pár olyan vállalat szerepel a megfontolandó listán, amelyeknek a pusztán úgymond statisztikai mutatói most egészen kedvezőek lehetnek az én preferenciáim szerint. Ha nem tudod, miről beszélek, akkor a jobb felső sarokban találsz egy videót, amin elmagyaráztam, hogy én milyen stratégia mentén keresek vállalatokat, és most ezen a listán, így a tőzsdei visszaesés következtében 7 vállalat is simán megfelel ennek a gyűjtésnek. Az engedékenyebb listán pedig most jelenleg 19 vállalat szerepel, úgyhogy ezek ugye magasabb induló osztalékhozammal rendelkező vállalatok. Nem kizárt, hogy bővíteni fogom továbbra is a saját portfóliómat újabb vállalatok papírjaival is. Az is lehet, hogy nem ebből a listából fog kikerülni. Minden esetre többen kértétek már, hogy villantsam fel nektek ezt a táblázatot. Hát most íme. A portfóliómban jelenleg 965 papír áll rendelkezésre. Ennek egy jó része ugyan már ETF-ekben csücsül, majdnem a 30%, és a portfólióm összessége most 37.023 dollárt mutat, ami 13,2 millió forint, és érdekességként mondom egyébként, hogy kereken 13 millió forint van most befektetve a tőzsdei portfóliómba, úgyhogy jelenleg 215 000 forint a nyereségem, valamint csücsül egy kis számlapénz is a számláimon, úgyhogy most nagyságrendileg 580 000 forintos pluszban vagyok. De ugye ez lebegő nyereség, nem erre gyúrok. A teljes befektetésem egyébként 16.160.000 forint, amiből állampapír 2.561.891 forint, a tőzsdei számlapénz pedig a már említett összegek. A hónapban kaptam minimális állampapíros kamatot is, ezt az összeget visszafektettem egyébként állampapírba. A nettó tőzsdei nyereségem idén 117 000 forint, ennek ugye nagy része az osztalékból jön ki, ami ebben az évben az elmúlt 4 hónapot tekintve 120 000 forint. A maradék azok mindenféle brokerköltségek. És az idei éves hozamom a hónap bezártával $500 000 forintot éppen csak meghaladták. A nagy távlati osztalék célom pedig 4,69%-on áll, most az aktuális deviza árfolyamnak, illetve kifizetendő osztalékoknak megfelelően. Az elmúlt hónapban 39 000 forintot kaptam nettó osztalékgyanánt, már mindenféle adót beszámítva, amire mondhat bárki bármit, ahhoz képest, hogy még nincs 3 éve, hogy nekiálltam tőzsdézni, és 1 hónap alatt ennyi pénzt kapok a számlámra, az engem nagyon megörvendeztet. Köszönöm, hogy velem tartottatok a mai napon is. Mielőtt azonban lezárnám a videót, szeretnék egy felkérést vagy felhívást intézni felétek. A videó alatti leírásba csatolni fogok egy szavazást, amin engem is jelöltek, és örülnék neki, hogyha szavaznátok rám, amennyiben arra méltónak találtok.
Köszönöm, hogy rendszeresen nézitek a csatornámat, minden csatorna feliratkozónak szeretnék külön köszönetet mondani. Szép hetet nektek, sziasztok!